Micsoda? Elment. Ki ment el? A nyúl És hagyott itt valamit? egy levelet. Elolvassuk? Igen. Na gyere. Behozom. Várjál, behozom. Kijövök veled szívesen. Az mi? Amit én akartam. Tudta. Mi az? Fürdetős kutya. És mit írt a levélre? Elolvassam? Hogy aludj mindig sára. Elolvassam neked ezt a Igen. levelet? Na figyelj! Kedves Sára és Kata! Köszönöm nektek és szüleiteknek, hogy eltölthettem nálatok ezt a néhány szép napot. Igazán jól éreztem magam, de már nagyon hiányzik a kis családom. Ideje útra kelnem. Örömmel fogok visszagondolni rátok, hogy ne érezzétek a hiányomat, itt hagyok egy kis csekélységet. Nem vagyok szomorú. Nagyon édes vagy. Gondozzátok őket is. Olyan sok szeretettel és odafigyeléssel, ahogy azt velem is tettétek. Jövőre ismét meglátogat majd benneteket valaki a családunkból. Úgy hallottam, addigra készítetek egy kényelmes nyúlketrecet édesapátokkal. Millió puszi folti, nyulam-bulam. Arra gondoltam, amit én szeretnék. Hiányzik. Folti, nem? Örülsz az ajándéknak, amit itt hagyott?